Köszönöm szépen, hogy a 98.6 Manna FM-en együtt rádiózhatunk. Én Argyelán Kriszta vagyok, és az egészség órában dr. Gyurkovics Bence szülész, nőgyógyász szakorvos a beszélgető partnerem. A HPV és a méhnyakrák közötti összefüggés a témánk. Nemrégiben zajlott a méhnyakrák megelőzési hét, úgyhogy fontos felhívni a figyelmet a hölgyeknek erre a problémára. Doktor úr, milyen gyakran érdemes méhnyakszűrésen részt venni? Azt tudom mondani, hogy a nemzetközi ajánlás az 3 évente szól, de magyarországi viszonylatban tekintettel arra, hogy a magyar viszonylatban a méhnyakráknak az előfordulása továbbra is magas, ezért én az éves szűrésnél maradnék, és ezt ajánlom továbbra is, illetve a HPV szűrést is nagyon javaslom mellé tenni, különösen akkor, hogyha volt korábban citológiai eltérés, akár enyhefokú is. Mit érdemes tudni a HPV-ről? HPV az a humán papilloma vírus, egy közönséges vírus, mindenki könnyedén megfertőződhet vele, alapvetően szexuális úton terjedő vírus, de egyébként más úton, módon is, számunkra még esetleg ismeretlen módon is elkaphatjuk ezt a fertőzést. Férfiak és nők is érintettek, a nők sokkal inkább kitettebbek a rizikónak, olyan szempontból, hogy aki HPV-vel fertőződött és hölgy, különösen, hogyha magas kockázatú törzsről van szó, akkor nagyobb eséllyel alakulhat ki náluk méhnyakrák. Ugyanez a férfiakra kevésbé igaz, mert náluk egy magasabb kockázatú besorolású HPV törzs sem jelent akkora veszélyt, mint a hölgyek esetében. Náluk az anorektális daganatok, illetve a szárnyálkahártyát érintő daganatok előfordulással növekhethet meg, de körülbelül ez egy pár százalékos tendencia, míg a nők esetében azt tudjuk, hogy a magas kockázatú HPV talaján alakul ki leggyakrabban a méhnyakrák. Mi a HPV-oltás jelentősége? A HPV-oltás az képes megakadályozni az esetleges HPV fertőzöttséget, vagy a már kialakult fertőzést képes visszaszorítani az immunrendszer közbelépésével, azt segítve. Jelenleg érvényben levő HPV-oltás egy 9 komponensű oltás, ami a 7 leggyakrabban előforduló magas kockázatú HPV törzset, illetve a 2 alacsony kockázatú HPV törzset tartalmaz, amik viszont nem a méhnyakrák kialakulásáért, viszont a vírusos szemölcsért, a kondiloma kialakulásáért felelős. Ez egy 3 lépcsős oltás, 0-2-6 havonta adjuk. Magyarországon jelenleg kampányoltásként elérhető, 13 éves korcsoportban, fiúknak, lányoknak egyaránt, ha a szülő kéri, ez esetben az LEPS támogatja. Későbbi életszakaszban már önköltségterhére lehet ezteket az oltásokat felvenni, és igen nagy a jelentősége, hiszen látjuk, hogy nemzetközi szinten, ahol nem kampányoltás, hanem kötelező oltásként használják ebben a korcsoportban a fiúk és lányok esetében egyaránt, ott jelentősen vissza tudták szorítani a méhnyakrák előfordulását. A legjobb például Ausztrália, aki belátható időn belül már teljesen eliminálni tudja gyakorlatilag az egész kontinensen ennek a betegségnek, ennek a igen komoly, rosszalatú betegségnek az előfordulását. Folytassuk akkor innét, hogy mindebben miért jelentős egy normál hüvelyflóra, és hogy mi a szerepe, ezt is megkérdezem nem sokára dr. Gyurkovics Bence szülésznőgyógyász szakorvostól. Rövid életörömzene után folytatjuk itt a Manna FM-en. Jó rádióhallgatást a 98.6 Manna FM-mel, és a HPV és a méhnyakrák közötti összefüggés a témánk ezúttal. Nemrégiben zajlott az Európai Méhnyakrák Megelőzési Hét, és nem lehet eleget beszélni erről a témáról. Dr. Gyurkovics Bence szülésznőgyógyász szakorvos a vonal túlsó végén. Doktor úr, a méhnyakrák kialakulásában, illetve a HPV fertőzöttségben milyen jelentősége van a normál hüvelyflórának? Mi itt a szerepe? A normál hüvelyflóra az egy védelmi funkcióként szerepel, egy igencsak érzékeny terület, saját magát képes kondicionálni a hüvelyflóra, van egy különleges savas pH beállítottság, amelynek a szintjén a jó és rossz baktériumoknak az aránya a megfelelő egyensúlyban védelmi funkciót tölt be. Ha ez az egyensúly bármilyen okból kifolyólag legyen az külső-belső tényező, leggyakoribb antibiotikumkezelés, fertőzés, szexuális együttlét, dohányzás, környezeti változások, stressz, de maga akár a terhesség is befolyásolhatja, akkor megborul ez az érzékeny egyensúly, és akkor könnyebb
utat lelnek a kórokozók az esetleges fertőzések kialakulására. És így módon ezt érinti a méhnyakat érintő fertőzésekre vonatkozólag is, tehát így a HPV-fertőzöttség, és akkor minden következtében a különböző enyhe vagy középsúlyos fokú méhnyak elváltozások. Mit tehetünk, hogy a normál hüvelyflórát fenntartsuk? Alapvetően figyelünk a saját higiéniára, az egy fontos dolog, de meg kiemelném, hogy a túlzott higiénia sem megfelelő, nem szabad átesni a ló túloldalára. Különösen gondolok most itt az ilyen különböző intim zuhanyok, mindenféle ülőfürdők, intim mosakodószerek használatára. Ezeket azt tapasztalom saját praxisban, más praxisokban is, hogy ezek megbontják pont ezt az érzékeny egyensúlyt, amiről korábban beszéltem, és ezáltal pont ellenkezőleg hatnak, mint amit szeretnénk. Úgyhogy ezeknek inkább a visszaszorítását, elhagyását javaslom, helyette napi egyszer-kétszer, attól függ, hogy milyen az életvitelünk, bármilyen tusfürdővel, szappannal külsőleg érdemes mosakodni. A hüvelynek van egy belső öntisztuló közege, azt nem érdemes egyfolytában irrigálni. Ez az egyik. A másik, meg a probiotikumok, hüvelyi probiotikumok használata nagyon felértékelődik napjainkban, hiszen egyre több területen jelentkezik a jótékony hatásuk ezeknek a hüvelyi probiotikumoknak, akár terhességben, akár fertőzések megelőzése céljából széles körűen alkalmazzuk, és egyre többen, talán ez van meg a leginkább a fejekben, hogy antibiotikum kúra esetén ne csak a gyomrunkat védjük probiotikummal, hanem a hüvelyflórát is érdemes védeni. De ugyanúgy mondhatnám azt, hogy ha valakinek már van valami kicsi kellemetlen érzése, de még nem akar orvoshoz menni, nem biztos abban, hogy kell, nem kell, ebben a vacillálós időszakban egy hüvelyi probiotikum még el tudja csirájában folytani esetleges kezdődő fertőzés kialakulását, egyébként pedig megelőzésképpen pedig széles körben egyre több területen, mondom, terhesség alatt is ajánlott alkalmazni, már csak azért is, mert hogy egy új kutatás kimutatta, hogy a terhesség alatti hüvelyflóra kezelése probiotikumokkal, azok ugyanezen a mintán kiindulva csökkenti a fertőzés kockázatát, és mivel tudjuk, hogy a koraszüléseknek a legnagyobb százalékát a fertőzések okozzák, ezért így áthitelesen a koraszüléseket is, illetve annak kockázatát tudják csökkenteni egyszerű probiotikum használattal, ami egy filléres kezelés, míg egy újszülött ellátás, az pedig sok-sok millió forint. Nagyon szépen köszönöm Gyurkovics Bence szülésznőgyógyász szakorvosnak, hogy rávilágított a HPV és a mélynyakrák közötti összefüggésre. Hogyha valaki szívesen visszahallgatná ezt a beszélgetésünket, vagy elküldené valakinek, aki úgy gondolja, hogy érintett lehet, a Manna FM podcast felületén megtalálja, akár iTunes-on, akár Spotify-on.